Jó reggelt kívánok, sziasztok! Már nincs is reggel, viszont ez itt a Lost Biker csatorna, Ausztriában vagyunk, Brünn, vagy valami ilyesmi, ez a Kawasaki főhadiszállása. A garázsból már kimentettük a motorjainkat, és Somával már vadul neki is álltunk szerelni jó magyar módra itt a parkolóban a garázs előtt, hiszen most 4 napig ezzel a 2 motorral fogunk huligánkodni Ausztria legjobb útjain, amelybe titeket is beleavatunk eme videó által. Az egyes számú motor egy 1100-as Ninja SX, SE verzió, tehát a jobbik futóműves, a rider hozzá. Sziasztok! Somorjai István, őt már ismerhetitek például a tréningezős videóból, illetve hát a Shoxban is megtalálható néha. Ővele fogjuk meglovagolni a motorokat. Egyelőre most próbálja megfejteni az SV Motec tanktáska rögzítő gyűrű rejtélyét. De úgy látom, hogy jó megy neki, mert már egész előre haladott állapotban van a szereléssel. Nem olyan bonyolult. Egyébként ebben a manőverben az a fontos, hogy oda, abba a lyukba, oda ne ejtsébe semmit. A másik motorunk pedig a gyönyörűséges Z900 SE, tehát ebből is az Öhlins futóműves, Brembo fékes vagány verzió. Mind a 2 motor 4 motorozós napra a miénk. Most szerda van délután, holnap reggel megindulunk, és csak hétfő reggel 9-re kell visszahozzuk a bájkokat ide a Kawasaki főhadiszállására Bécs mellé. Hogy áll, kedves Soma? Egészen jól. Most húzom meg 2 Nm-rel. Ez ide van beleépítve. Igen, várjál. Most jó. Hát igen, nyomatékkulcsot nem hoztunk, de egyébként nekem 2 Nm-es nyomatékkulcsom nincs is. Az a nagyon semmi kategória. Végül csak egy tanktáskát kell tartania. Ez a jó ebbe az együttműködésbe az SV Motec magyarországi forgalmazójával, a HP motorral, hogy minden egyes motoron tudjuk a saját tanktáskáinkat használni, illetve az enyémet, mert a Somának nincsen SV Motec tanktáskája, de szereztem neki egy gyönyörűségeset, majd megmutatjuk, és akkor mondhatjuk azt is, hogy ez egy SV Motec tanktáska teszt videó is. Ez a fényezés, hallod? Azért ezt nézd meg. Nem tudom, a kamera vissza tudja adni, de ez milyen már? Ezek a gyöngyház-szerű csillogó, fú, nagyon szép. Gyöngyház zöld. Akkor hozom a tanktáskát is, jó? Jó. Ez egy Pro City WP, tehát az én monogrammom. Csodálatos. Ugye? Szép azért, nem? Úgy, és akkor ahova szeretnéd, szerintem előre kell azt, amennyire lehet. Igen. Ki nem takar semmit, úgyhogy amennyire lehet előre. Aha. Ezzel a 4 csavarral meg tudod húzni a pozícióját, és készen is vagyunk. Nagyon rendesek ezek az SV Motec-es srácok, mert igazából adtak rögtön 2 tankgyűrűt is, úgyhogy a Z900 is megkapja. Az a vicc, hogy mind a 2 ugyanolyat kellett hozni, és hogy átülögetünk az egyik motorról a másikra, mindenki viheti magával a saját tanktáskáját. Ha esetleg kedvet kaptatok az SV Motec-ezéshez, akkor keressétek fel a HP motort, keressétek Krisztiánt, és mondjátok, hogy a Lost Biker küldött, vegyetek szép tanktáskákat, mert az jó. No, hát lassan elkészültünk a motorokkal, mutatnám akkor az eredményt, jó? Itt látható a csomag felfüggesztés, alatta egy kis kamera, fölkerült az SV Motec tanktáska. Itt a Ninján egyébként elég nehéz bármit is rakni, mert ez a kormány, ebbe 2 párhuzamos nincs, úgyhogy ehhez aztán hozzárögzíteni a kamerát, az elég nehéz. Ide a kapaszkodóra lett téve egy, illetve van a másik oldalon is némi próbálkozás, ez majd szépen lehullik útközben. Természetesen az E900-on egy kicsit egyszerűbb dolgunk volt, ott a kormányon van hely, ott van a kamera, oda került a telefontartó is, ez lesz a navigációs motor, mindegy melyikünk megy rajta, ott lesz rajta a telefonom a Kalimotóval, itt a másik oldalra is jutott egy ilyen, illetve még van egy ilyen rejtett próbálkozás itt hátul, mert meglátjuk, hogy kell-e vagy nem. Hát ennyi, megyünk a szállásra. Na jó reggelt kívánok! Immáron a bukósisakból másnap reggel van. Én az 1001-es Ninján, előttem Soma pedig integet a Z900 SE-ről. Ez egy 1001 Ninja SX SE, tehát az Öhlins futóműves Brembo fékes SX változat. Egyelőre nagyon furcsa, de erről majd beszámolok egy fél óra múlva, amikor már egy kicsit megszoktam a gépet. Most haladunk nagyon gyorsan nyugat felé, ugyanis abban a pillanatban, ahogy beindítottam a motort, abban a pillanatban az esőt is sikerült beindítanom. Egyelőre csak szemerkél, remélem, hogy a másik irányból jön, remélem, hogy meg tudjuk úszni.
Nos hát, amint látjátok, Ausztria beköszönt, föl kellett venni az esőruhát, bár szórakozik velünk, mert mire fölvettük az összes cuccot, addigra gyakorlatilag ottól megálltunk, fel is száradt az aszfalt. De persze azért szemerkél, szép lassan itt most, ahogy így elindultunk, Soma is föl van fújva, mint a Michelin baba. Arról szeretnék beszélni, hogy szeretem-e az esőruhát, és ha nem, miért. Menjünk fölülről lefele. Eső esetén föl szoktam venni a Dainese nyaksálamat, ami egy windstoppos nyaksál, ez nagyon jó egyébként, mert elképesztő jó melegen tartja az ember nyakát. Nincsen szél, nincsen semmi. Pozitívuma a dolognak az, hogy meleg. A negatívuma az, hogy nem tudom rendesen forgatni a fejemet, tehát kanyarokba így benézegetni, ez rendesen kellemetlen. Esőkabát elméletileg nem zavarna, sőt, annak is megvan az a pozitív előnye az eső kivédése mellett, hogy leveszi rólad a szelet is, ami azt jelenti, hogy nem fogsz fázni. És ez most jól jön, mert azért itt most már 16-7 fok van, most már azért kezdtem volna fázni, és így ez most egy ilyen kellemes érzéssel tölt el, hogy a menetszél nem hűt ki. Viszont a hátránya, amit én nagyon nem szeretek, az ez a lobogás, ráadásul nekem a Choi Plexinek a széle az valahogy úgy pont betükrözi ezt a zöld UV anyagot, tehát így a Plexinek a szélén körbe így világít ez az UV zöld. Ezek mind ilyen kis apró zavaró tényezők, nem szeretem annyira. Jöjjön a következő, a kesztyű. Kevés dologról szoktam negatívumot mondani, a Macna nyári esőkesztyűm az, hát hogy mondjam, nem sikerült. Egy Veresegyház Dunakeszi viszonylatban sem vízhatlan, pedig van benne egy vízhatlan membrán. Ezért egy másik kesztyűt hoztam el magammal most erre a túrára, ami egy meleg téli vízhatlan kesztyű, ez a Dane nevezetű. Ezt a kesztyűt merem ajánlani a víz ellen, ez nem fog átázni, ez órákon keresztül bírja, ráadásul nagyon jó meleg, viszont gyakorlatilag irányíthatatlan vele a motor. Mert nekem a motor irányításhoz kellenek azok a finom érzékek, az ahogy a gázt, a kuplungot egy-két ujjal kezelem, az egy ilyen finom dolog. Én nagyon szeretem a vékony kesztyűket, a bőr tenyerű, vászon tetejű, nyári vékony Alpine Stars kesztyű a kedvencem. Idáig az is volt rajtam, csak hát az pillanatok alatt csuromvizes lesz, ezért már az eső elején levettem és elraktam. Hát ebben a kesztyűben, ebben a vastag, téli, nagyon jól szigetelt kesztyűben egyáltalán nem fázik a kezem, de nagyon-nagyon nehézkes mind a féknek, mind a kuplungnak a kezelése. Lefele haladva az esőnadrággal nincs különösebb problémám, a dolgát teszi, igazából még kényelmetlennek sem mondanám, és akkor elérkeztünk a csizmámhoz, ami pedig az új TCX csizmám, ami Gore-Tex membrános, és még kísérleti megfigyelés alatt van. Most kapogattam vele az első esőket. Az előző túrán ugye ki tudtam próbálni nem esőben, hanem egy tóba begyalogoltam vele, és ott átsorogtam 2-3 percig, hogy lehűtsem a lábamat, nagyon jó volt, és nem is ázott be. Viszont valami oknál fogva, mikor a Versys 650-et vittem vissza tegnap előtt Tatabányára, akkor már Veresegyháznál éreztem, hogy valahol valami befolyik. Szóval ez még itt vizsgálat tárgyát képezi. Nekem 3 TCX csizmám van, 2 vízhatlan, 1 nem vízhatlan. A másik vízhatlan csizmám az hibátlan, az órákon keresztül bírja. Na hát ennyi az eső cucc, egy kicsit bumfordibb benne az ember, jobban ki van téve a szélnek, tehát ez nem annyira kényelmes dolog, nem szeretem, de hát látjátok, ha nem akartok esőben motorozni, vegyétek föl az esőruhát, és azonnal eláll az eső. Ha úgy gondoljátok, hogy már megtrükköztétek az időjárást, és most már levehetitek az esőruhát, hát tévedni fogtok, mert az eső abban a pillanatban elkezd majd esni. Ennyit innen a borús, felhős Ausztriából, a szó a stúdióé. A Lost Biker csatorna bemutatja a Kawasaki Europe régiós képviseletének támogatásával a Ninja és a Z első rész. Kavargás Alsó-Ausztriában. Itt van ám csomagpakolás a Robeson. Fasz a tempót megy.
Gyorsan elhagytuk Bécs környékét, egyrészt az eső miatt, másrészt pedig azért, mert tavaly a Z900 RS-sel már bemotoroztam ezt a vidéket. Jelenleg az L133-as úton haladunk a méltán híres 21-es felé, hogy azon felhajtsunk az Osattelre. Ez a Halbach-patak völgye, ami egy kevéssé ismert átjáró a Gutensteiner Alpokban. Errefelé jó ritmusú kanyarokkal, kiváló útminőséggel és általában csekély forgalommal lehet számolni. A völgy végén pedig ott vár a Kalte Kuchl, Alsó-Ausztria egyik legismertebb motoros találkozópontja. Sziasztok! Szevasztok, Fő Péter vagyok. Szia! Szia, Péter. Hogy? Ja, igen. Kösz. A Kalte Kuchl valójában egy már a középkorban is jegyzett útkereszteződés és fogadó. Akkoriban még csak az egy lóerős riderek jártak errefelé, mára azonban Alsó-Ausztria legnépszerűbb motoros találkozópontja lett ez a hely az ide befutó kanyargós utak miatt. Egy jó ebéd, egy kávé, aztán jöhet a menet. Délnek a 27-esen Glognitz felé, vagy északra az L133-ason, de legfőképpen keletről nyugatra, végig a 21-esen. Keleten a Rohrer-Sattel visszafordítói borzolják az idegeket, majd nyugat felé az Och-Sattel közel 100 lendületes kanyarja várja a motorosokat. Ez utóbbin haladunk most mi is. Jó időben a Kalte Kuchl parkolója olyan, mint a mátrai 24-es két vége. Talán a mi 24-esünkön egy kicsit jobb a vonalvezetés, itt viszont nincs az útra bemosott kavicsfelhordás, és a forgalom is gyérebb. Persze csúcsidőben vannak sokan, de főleg inkább motorosok. Idáig a megfontolt ismerkedésé volt a terep köztem és a Ninja között. De itt az Och-Sattelen kénytelen leszek színt vallani. Illetve kénytelen lennék, de még mindig van egy kis lámpaláz. Vagy hívjuk inkább tiszteletnek. Mégiscsak egy 136 lovas, 113 Nm-es, 230 kilós szörnyetegen ülök. Oké, nem szörnyeteg, de azért nem is gyerekjáték. Egyelőre szokom az üléspozíciót, a hátra nyilazott kormányt és a magasra húzott lábtartót, tehát a kissé sportosan előredőlős motorozást. Azt már tisztán tudom, hogy jó lesz ez, de még nem merem olyan bátran elvállalni a kanyarokat, mint nemrég Szardinián tettem. Minden esetre már most úgy érzem, hogy ha ezzel a motorral összeszokunk, akkor nehéz lesz visszaadni. Az Och-Sattelt magunk mögött hagyva a 21-es út nyújtottabb kanyarokra vált, ahol tempósabb a motorozás, és ez Mariazellig már így is marad. Számomra ezek azok az osztrák utak, amikért érdemes időről időre visszatérnem ide. Nincs kompromisszum az utak minőségében és tisztaságában. Száraz időben ezek azok a helyek, ahol ki lehet építeni a bizalmat a motor, a motoros és az útfelület között. Nekem most pont erre van szükségem. A Kalte Kuchl kicsit korán jött. Inkább ezzel a szakasszal kellett volna kezdenem, de a lényeg, hogy most már itt vagyok.
Na tessék, addig emlegettük a 24-est, amíg meg nem jelent. Persze ez nem a mátrai, hanem az alpesi 24-es. Amúgy a völgy neve Wildalpener Salzatal. Van egy csengése, nem mondom. A Salza völgye két komoly hegyvonulatot választ el. Délen a Hochschwab, északon az Ybbstaler Alpen határolják, a kettő között pedig a folyó, mely hol az út mentén, hol mélyen lent a völgyben kanyarog. Ez a környék egyszerre természetvédelmi terület, motoros paradicsom és híres rafting célpont. Ausztriában ezek simán megférnek egymás mellett. Megálltam, hogy csinálok egy fotót, de hát rájöttem, hogy a másik motoron van a telefonom, úgyhogy nem tudok fotót csinálni, csak videót, de hát gyönyörű. Ahogy közeledünk Wildalpen felé, a környező hegyek egyre magasabbak, a sziklafalak egyre zordabbak, a folyó pedig egyre szélesebb. A 24-es, akárcsak a miénk, nagyszerű motoros út. Továbbra is nyújtott, gyors kanyaros vonalvezetés, jó aszfalt, tiszta burkolat és kevés forgalom. Több a motoros, mint az autós. A mi 24-esünkkel ellentétben itt viszont van kilátás is az útról. Szerintem Ausztria egy kiemelkedően szép részén járunk. Soma egyik kedvenc útján motorozunk, ajánlott is egy éttermet Wildalpen után. Még túravezetőként ismerte meg a helyet, ahol az étterem mellett egy függőhíd van, lent a folyóparton pedig a bátraknak egy kiépített ugrópont. Most, hogy jobban belegondolok, annó erről én is olvastam a motoros túrázás könyvben. A függőhíd amúgy a Wasserlochklammhoz vezet, ami egy 5 vízesésből álló látványosság, szurdok, lépcsők, járdák, hidak, forrás és 152 méternyi vízesésrendszer. Csupa érdekes dolog. Ha az ember megállna egy kicsit más csinálni, mint a motorozás, akkor ez egy jó lehetőség. Most a támogatók kérnek 50 másodperc figyelmet. Először is köszönöm a hozzájárulást a csatornatagoknak és a szuperköszönetet küldőknek, csatlakozz hozzájuk te is, minden segítség számít. A csatorna fő támogatója a Top Motor Tatabánya. A tesztmotorokat a Kawasaki Europe régiós képviselete biztosította. Állandó motorgumi partnerem az R17.hu webáruház. Motorjaim a Box utca szerviz tartja karban. Túráim során a Brubeck aláöltözőit viselem, használd a kedvezményes kuponkódot. A Quadlock telefontartóim a motobox.hu biztosítja. Bőrruháim a Cölöp-művek tartja karban. Az SV Motec táskáim a HP Motor szállítja. Biztonságomról a Top Motor Tatabánya gondoskodik, idén egy Shoei XSPR Pro sisakkal és egy TCX T-Dry csizmával támogattak. Mindenkinek nagyon köszönöm. Ha tetszik a műsor, feliratkozással és egy lájkkal erőt adhatsz a folytatáshoz. Megálltunk itt Wildalpen után nem sokkal, egy ilyen 15 kilométerrel, egy kulinárium Ofenkartoffel nevezetű, nem tudom, hogy ez a hely neve, mert hogy az étlapon Ofenkartoffel nevű kajákat lehet enni mindenféle formációban, egy ember süti itt a bejáratnál. Ó! Bute, Fleisch. Közben összefutottunk Budapest mellől két motoros kollégával, akikkel már a Kaltekuchelnél is összefutottunk. Sziasztok, hogyha van kedvetek egyet inteni a kamerának. Lehet, hogy az illatokat megérzik, akkor ők is elcsábulnak. Mi ahogy beléptünk, gyakorlatilag azonnal döntést hoztunk, hogy itt enni kell. Az a helyzet, hogy elfelejtettem megmutatni nektek a kaját, mert a sütésnél még ott voltam, de aztán kihozták, és hát ez volt a kaja. Ilyen krumpli, megsütve héjába, meg mindenféle dolog, meg hús. Ettem már jobbat is, de egyébként nem volt rossz, közepesen jó volt. Közben meg befutott egy komplett Rhino Tours csapat. Te vagy a guide? Nem? Nagyon nem. Nem, te vendég vagy? Vendég. Na hát az is jó, vendégnek is jó lenni. Szevasztok!
Úgyhogy ezek szerint Ausztriának ennyire központi helyén vagyunk, hogy ide túrázók jönnek, de nagyjából magyarok, mert egyébként a másik asztaltársaság is magyar volt, úgyhogy itt elég sok magyar van. Na, és van itt egy híd, ezt megmutatom, megnézitek? Azért ez nem gyenge, mi? Ami elég para egyébként, mert mozog. Tehát így minden lépésemre mozog. Mutatnám akkor, hogy miről marad le az, aki nincs itt. És nézzétek csak, ott lent, ott van egy ilyen kis platformocska, onnan lehet beugrani a 8 fokos szalszába, mert hogy ezt a folyót szalszának hívják. És itt van ilyen turista út, valójában ha le akarsz menni a partra, akkor itt ennél a kis állomásnál kell fizetned, vagy jegyet kezelned, és akkor ott jön föl az út, ott mennek emberek. Ez meg itt a hidacska, ami rendesen mozog, azért ez nem kicsit para. Hát ez a töltött krumplis hely, Wildalpentől, azt hiszem, hogy a 21-es úton vagyunk, és ezen így egy ilyen 15 kilométert kellett jönni nyugati irányba, és itt megtalálható ez a kis helyecske, amúgy elég hangulatos, szerintem érdemes megállni, ha másra nem egy jó kis Amdudlerre. Jó étvágyat! Itt van ez az ugró platform. Egy kis kávé, és indulunk is. Sziasztok! Hát, ahogy elindultunk az étteremtől, egyből elkezdett esni az eső, és igazából nem tudja eldönteni, hogy essen vagy ne essen. Mindig, amikor már úgy érezzük, hogy megállunk, akkor egy kicsit alább hagy, amikor meg úgy érezzük, hogy megyünk, akkor meg egy kicsit rákezd. Most éppen az úgy érezzük, hogy inkább menjünk fázis volt, és hát egyből rá is kezdett. Az út meg olyan nagyon furán nyeli el ezt a vizet, mert nem látszik rajta. Minden esetre bármit érzel, Soma, nem mondd ki, hogy úgy tűnik itt mégse esik, jó? Mert abban a pillanatban elkezd. Most ilyen babonás trükkökhöz kell folyamodnunk, mert az előbb, amikor mondtuk, hogy hát, na, most már nem is esik annyira, akkor abban a pillanatban rákezdett, úgyhogy most ez a taktika, hogy nem mondunk ilyet. Szóval az előbb azt próbáltam elmapogni, csak lehet, hogy nem sikerült, hogy hiába esik az eső, az út száraznak tűnik. Ez vagy azt jelenti, hogy tényleg csak percekkel ezelőtt kezdett el esni, vagy nem tudom, vagy nem is értem. Mert az előbb például nem esett az eső, de láttam, hogy a Soma kereke felveri a vizet, mert az út vizes volt. Most meg láthatóan szemerkél az eső, de a Soma kereke nem ver föl semmit. Szóval én ezt már nem értem. Egyéb terv híján átkelünk a Szalca hídján. Megint öltözködtünk egy kicsit, gyönyörű szépen elkapott minket az eső. Az előbbi az megkegyelmezett, az elállt nagyon hamar, akkor nem öltözködtünk. Most viszont kénytelenek voltunk, mert ahogy lenéztünk ide a völgybe, oltári nagy ilyen tejfehér felhőzet volt az egész völgybe. Most ehhez képest a nagy része feloszlott az alatt, amiatt felöltöztünk, de még mindig esik, és az a baj, hogy egyszer megáztatod magad, az 2-3 napig nem tudod kiszárítani rendesen. Tehát itt már nagy volt a kockázat, hogy a túra további részét is tönkrevágjuk azzal, ha nem vigyázunk a ruhánkra, hogy száraz maradjon. Úgyhogy most beöltözve folytatjuk tovább az utat. Azt hiszem, hogy kell vegyek egy új kesztyűt. Amúgy már nem fér a kesztyűs fiókba egy sem, mert annyi kesztyűm van, de még mindig nincs egy olyan, amiben kényelmesen, kellemesen lehetne vezetni, és plusz vízálló. Meg volt az 5. átöltözésünk is, ugye egyszer oda, egyszer vissza, egyszer oda, egyszer vissza, és most egy ilyen részleges trükkel próbálkozom, mert igazából a radar applikáció az már nem mutat semmit, de amikor megálltunk kávézni itt egy benzinkútnál, akkor egyrészt nagyon fáztam a menetszéltől, másrészt akkor éppen szemerkélt az eső. De a radar applikáció jól mutatta, hogy mögöttünk volt az eső, és arra így oszlott föl, és most nem is esik. Viszont a kabátot azért fölvettem, mert ez leveszi rólam a szelet, mint ahogy azt már korábban mondtam. Tehát most kellemes a hőmérséklet, viszont fölhagytam a nyári kesztyűmet, amiben könnyű és finom mozdulatokkal lehet vezetni motorkerékpárt, de bekapcsolom hozzá a markolatfűtést, és akkor így ez egy jó kombináció lesz szerintem.
Még egy 11-2 kilométert kell ezen az úton menni, és utána lefordulunk balra. Én nagyon remélem, hogy az már az út lesz, ami lefele vezet így Malnitz irányába, ahova megyünk. Nagyjából egyébként a Grossglocknerrel párhuzamosan fogunk lefele menni. Apropó Grossglockner, ugye le van zárva. Az előbb beszélgettünk valakivel, akinek az volt az infója, hogy a szél miatt van lezárva. Tehát olyan viharos erejű szelek vannak fönt, hogy a motorosokat és a kerékpárosokat nem engedik föl, az autósok mehetnek. Természetesen ez naponta változik ez az információ, hogy éppen föl lehet-e menni vagy nem. Amúgy a Kalimoto is jelezte, hogy le van zárva, csak nem hittünk neki. Mivel már este 7 óra van, az elmúlt 1 órát sietősre vettük, pedig izgalmas környékeken jártunk. Innerkremsnél érintettük a Nocalm Panorama Strasse északi végét, majd délről elsuhantunk a Málta völgy bejárata előtt. Most irányban a Grossglockner Hochalpenstrasse felé tartunk, abban a völgyben, ahol életem első magányos motoros túrájának első éjszakáit töltöttem. A következő 3 napi szállásunk nem véletlenül lesz itt, hiszen innen az imént említett látványosságok könnyen elérhetők, sőt még a Dolomitokba is át tudunk ugrani, ha erre támad kedvünk, és miért is ne támadna? Van 2 jó motorunk, és ezek pedig a keleti Alpok legjobb útjai. Viszont ma már nem ugrálunk sehova, hanem a lemenő nap fényében fürdőzve elgurulunk Flattachig, ami egy közeli falu, és ahol elvileg foglaltunk egy 2 szoba plusz nappal is apartmant, ami a következő napokban a bázisunk lesz. Már csak abban reménykedem, hogy a 8 órai érkezés ellenére a szállást zökkenőmentesen át tudjuk majd venni, és még találunk valami éttermet is nyitva, mert a töltött krumpli már igencsak rég volt. Elmegyek, főderítek, jó? Nyitva van az ajtó, ott van a recepció, csak nincs ott senki, ugye nyilvánvalóan. Elképzelhető, hogy küldtek üzenetet, tudod, szokták küldeni, hogy ezt hívjad, azt hívjad. Ugye 472 kilométert jöttünk, úgyhogy biztos, hogy elhoztuk valahol. 440-et terveztünk. So we are here. Okay, no problem. No problem, wir warten. Danke. Figyelj csak, innen ilyen méterekre. Ugye 21, 20, 22, Café Ice, és itt szedi a sókát, nézd. Valamit ott csinál. Szendvics gyáros. Pizzája van, figyelj már. Ez teljesen jó. Tehát 4 percre van innen. Ha idáig eljutottál, valószínűleg érdekelnek a motoros tartalmak. A folytatáshoz kattints a képernyőn látható videóra.